Jó napot kívánok! Ez a Városi Televízió híradója szerdán. Köszöntöm nézőinket! Több mint 100 millió forint kormánytámogatást kapott a város két projekt megvalósításához, jelentette be ma délutáni sajtótájékoztatóján dr. Kovács Zoltán országgyűlési képviselő és dr. Áldozó Tamás polgármester. A hamarosan záruló topos közlekedésfejlesztés egy projekt többletköltségeire 80 millió forintot ítélt meg az irányító hatóság, a belügyminisztérium pályázatán pedig közel 25 millió forintot nyert el az önkormányzat a Celő úti járda egy szakaszának felújítására. Dr. Kovács Zoltán kiemelte, a város évek óta sikeresen pályázik járda felújításokra, amivel már eddig több mint 100 millió forint forráshoz jutott. Dr. Áldozó Tamás pedig azt hangsúlyozta, tapasztalatuk az, hogy a kormány elkötelezetten segíti az önkormányzatokat a topos fejlesztések megvalósításában. A közlekedésfejlesztés egyes projekt legfontosabb beavatkozási helyszíne a Téglagyári úti körforgalom. Itt jelentette be dr. Kovács Zoltán országgyűlési képviselő, hogy a projekt közel 80 millió forintos ráemelést kapott a többletköltségekre. Valamikor 2015-16-ban tervezte a város a településfejlesztési és területfejlesztési operatív programban ennek a csomópontnak a megépítését jó néhány kiegészítő elemmel, kerékpárutakkal, településkapukkal. Ez 500 millió forintba került, de természetesen az időközi áremelkedések, illetve az előrehaladás következtében jelentős többletkiadása volt a városnak, amit az irányító hatóság elfogadott, és 80 millió forinttal támogatta a várost azzal, hogy a teljes összeg kifizetésre kerülhessen. Dr. Áldozó Tamás hangsúlyozta, eddig több mint 2 milliárd forint többletforrást kapott az önkormányzata a projektekhez. Eddig 4 alkalommal kértünk ráemelést, többletforrást uniós pályázatnak a megvalósításához. Mind a 4 alkalommal befogadták a kérésünket és megkaptuk a teljes támogatást. 1 387 millió forintot a Svencer-Réti téglagyár úti beruházásokra, 406 millió forintot az ipari parki útépítésekre, 243 millió forintot az energetikai felújításokra és most 80 millió forintot a közlekedés fejlesztésre, ez összesen 2 117 millió forint. Ez egyben azt is jelenti, hogy 2,6 milliárd forintos hitelkeret egy jelentős részét nem kell kihasználnunk, hisz ez a többletforrás fedezetet nyújt azokra a kiadásokra, amiket korábban úgy tűnt, hogy kénytelenek leszünk majd hitelből fedezni. A városvezető kiemelte, ez az újabb ráemelési összeg is igazolja, hogy a kormány elkötelezett a fejlesztések megvalósítása iránt. A mi tapasztalataink szerint és a tények szerint, a megkapott támogatások szerint a kormány nem hagyta magára az önkormányzatokat. Egy belügyminisztériumi pályázat sikeréről is hírt adtak a politikusok. A belügyminisztérium pályázatán a közelmúltban nyertünk el mintegy 25 millió forintot, amiből megújulhat a Celi úti járda mindkét oldalon. Ezek nagyon régi elképzelések, még az én polgármesterségem idejében is felmerült, hogy azok a járdák már nagyon rossz állapotban vannak. Most elérkezett ez az idő, hogy ezeket fel lehessen újítani, hiszen ezek több évtizede készültek. A 775 méter hosszú járdaszakasz teljes megújítási költsége 38 millió forint. 65%-át nyertük el a szükséges forrásoknak, ez egy 38 millió forintos beruházás lesz. És szeretnék arra emlékeztetni, hogy a képviselőtestület a múlt héten döntött egy 25 millió forintos járdaépítésről a Szalmavári dombon, illetve folyamatban van a Veszprém úti járdaépítés, így elmondhatjuk, hogy az a vállalásunk, hogy évente legalább 100 millió forint értékben újítunk fel Pápán járdákat, ebben az évben is teljesülni fog. A Celi úti járda felújítást a jövő év végéig kell elvégezni. A Településfejlesztési Szövetség településfejlesztési díjában részesült Pápaváros önkormányzata a Svencer-Réti beruházással. A projektet az infrastruktúrális fejlesztés kategóriában nevezte a város. A zsűri értékelése szerint a beruházás komplex, jövőbe tekintő, mely választ adott a terület problémáira, egyben pedig új, zöld felületi és klímacéloknak is megfelelő közteret hozott létre. A díjátadót kedden tartották Budapesten, a rendezvényen dr. Nagy Krisztina jegyző és dr. Áldozó Tamás polgármester vett részt. A Településfejlesztési Szövetség 2020-ban befejezett projektekre írta ki pályázatát, közösségfejlesztés, szolgáltatásfejlesztés és infrastruktúrafejlesztés kategóriában. Minden embernek jól esik az elismerés, de különösen talán
Abban az elmúlt másfél évben, amit mögöttünk hagytunk, amikor a társadalom szövete, a kapcsolatok felfeslenni látszottak, úgy gondoltuk, hogy érdemes valamilyen örömet vinni az önkormányzati kollégák életébe. Szerettük volna ezzel a díjjal egyrészt elismerni az önkormányzati kollégákat, másrészt pedig segíteni abban, hogy más településekhez is eljuthassanak a példaértékű jó projektek, hát ha máshol is meg lehet ismételni ezeket a fejlesztéseket, és ettől aztán nagyobb társadalmi hatást érhetnek el. A díjra nagyon sok önkormányzat pályázott, a 4-tagú szakmai zsűri, az adoptálhatóság, a társadalmi hatás, a fenntarthatóság, a fejlesztés színvonala és az innovativitás szempontjából értékelte a beruházásokat. Pápa a Svencerét közparká alakításával pályázott, mely a barna mezős beruházás része volt. A fejlesztés komplex szemléletben adott választ a felmerülő problémákra, egyben sikerült egy új városi formális közteret, közösségi teret létrehozni, úgy, hogy mellette a zöld felületi és klímacéloknak is megfelelő terület jöjjön létre. A projekt tovább folytatható az akciótervezet bővítésével, a Települési Fejlesztési Szövetség Pápaváros önkormányzata jövőbe tekintő fejlesztéséért, az infrastruktúra fejlesztés városi és községi kategória településfejlesztési díjával díjazza. A díjat dr. Áldozó Tamás polgármester vette át, aki úgy fogalmazott. Ilyen sok dicséretet még soha nem kapott szakmai zsűritől egy városi beruházás. Jó részt venni olyan megmérettetéseken, ahol összehasonlítatunk másokkal, és meg tudjuk határozni azt, hogy hol van a helyünk egy ilyen mezőnyben. Én itt azt láttam a díjazott projektekkel kapcsolatban, hogy ez egy nagyon erős mezőny volt. Olyan projekteket látom, amiket szívesen részleteiben is megismernék, mert látom azt, hogy lehet relevanciája a mi városunkban is. És én azt hiszem, hogy jó volt, hogy neveztünk, és jó azt látni, hogy ebbe az erős mezőnybe mi a díjazottak közé tartozunk. A Településfejlesztési Szövetség összesen 10 projektet díjazott. A kategória győzteseken túl külön díjakat is átadtak. Ma délután tartott sajtótájékoztatót Gröber Attila, ellenzéki önkormányzati képviselő, a múlt heti képviselőtestületi ülésen elhangzottakkal kapcsolatban az MSZP Korvin utcai irodájában. Többek között az alapellátás problémáira hívta fel a figyelmet, de kitért a gazdasági társaságok beszámolóira és a költségvetésre is. Az egészségügyi alapellátási intézmény beszámolóját egyhangulag fogadták el a képviselők a múlt heti testületi ülésen. Gröber Attila, önkormányzati képviselő szerint azonban gondok vannak az alapellátásban. Ezzel a betöltetlen házi orvosi praxisokra utalt. Hogy az egyetlen olyan város vagyunk a nyilvántartás szerint, ahol több, mint egy betöltetlen körzet van, itt szám szerint 5 darab betöltetlen van. Ezzel kapcsolatban mai napon önálló képviselői indítványt nyújtott be, tette hozzá a képviselő. Az önálló képviselői indítvány a betöltetlen házi orvosi praxisok betöltésének a szándékával született. Ez egy elég részletes indítvány. A költségvetés témakörében a beruházások biztonságos befejezése kapcsán emelte ki az építőanyagok árának emelkedését, ami veszélyforrás lehet. A veszély, amit én látok, az pedig az, hogy a beruházások tekintetében drámai módon drágulnak az építőanyagok, és hát azt gondolom, hogy oda kell arra figyelni, hogy valóban azok a beruházások, amelyek jelenleg folynak, azok a megfelelő költségkeretek között azok be is tudjanak fejeződni. Gröber Attila kitért arra, hogy a múlt heti testületi ülésen tárgyalt 4 gazdasági társaságból 3 minusszal zárt tavaly. Az egyik a Várkertfürdő. Hozzátette, biztatja a pápaiakat, hogy vegyék igénybe a fürdő szolgáltatásait, ezzel is hozzájárulva a társaság pénzügyi helyzetének javításához. Ma délelőtt indította el nyári bűn- és balesetmegelőzési programját a pápai rendőrkapitányság. Elsőként a volt Kilián lakótelepen található körzeti megbízotti irodánál állították fel információs pultjukat, ahol hasznos tanácsokkal látták el az arra járó érdeklődőket. A Biztonságban a nyárban elnevezésű program keretében augusztus végéig találkozhatunk a kapitányság munkatársaival a város különböző pontjain.
biztonságban a nyárban mottóval indított bűn- és baleset megelőzési programot a Pápai Rendőrkapitányság. Ennek keretében minden korosztály számára hasznos információs anyagokkal készülnek a pápai rendőrök. Tudtuk meg Császárné Elek Veronika kiemelt megelőzési fő előadótól. Az általános iskolásoktól a szépkorúakig mindenki talál nálunk hasznos anyagokat, amivel egyrészt a saját vagyonbiztonságát tudja megóvni, de talál kiadványt az otthonbiztonságra, az internetbiztonságra. Egy másik programelem a kerékpár regisztráció. Az érkező kerékpároknak egyrészt a tulajdonosi adatait rögzítjük, másrészt a kerékpárnak olyan jellemző tulajdonságait, amelyet talán egy esetleges eltulajdonítás esetén a nyomozás során nagyban tudunk hasznosítani, hiszen rögzítjük a típusát, a színét, a vázon levő feliratokat és a vázszámát is, és a kerékpárról fotókat is készítünk, mindezeket az adatokat egy központi rendszerbe töltjük fel, és kerékpáros BikeSafe matricát is kap a bicikli. Unger Tamás alpolgármester örömmel fogadta a kezdeményezést. A Pápai Rendőrkapitányság megelőzési tevékenységét jónak ítéli. A Pápai Rendőrkapitányságnak a megelőzési tevékenység egyébként példaértékű a megyében is, és ezt mi is el is ismerjük mindig. Minden egyes beszámolóban ebben kimondottan hangsúlyt szoktunk adni. És fontos az, hogy ez a megelőzési tevékenység, ez tulajdonképpen az itt lakóknak, és legyenek azok a legfiatalabb generációk, vagy a legidősebb generációk, olyan közvetlen információkat adjanak, amelyek segítenek közlekedési és a baleset megelőzésben, illetve olyan információkat is tudnak adni, ami esetleg a vagyonvédelem szempontjából fontos, hiszen a nyár egy olyan időszak, amikor sokan elhagyják a lakásukat, és hosszabb időre esetleg nyaralni mennek, és akkor a vagyonvédelemről gondoskodni kell. Hétfőnként a vasútállomásnál, keddenként a piacon, szerdánként a volt Kilián lakótelepen, csütörtöki és pénteki napokon pedig a Várkert fürdőben látogathatunk el a prevenciós pulthoz, ahol a rendőrkapitányság munkatársai egy finom kávéval is kedveskednek az érdeklődőknek. A Kékfestő Múzeum júniusban indult, a hónap műtárgya sorozata kedvező fogadtatásra talált. Júliusra a gazdag anyagból a Kluge hagyaték néhány szép darabját választották. Az eredeti textília és a rajta látható mintázat Nyomód utcai kerültek ki az intézmény fogadóterébe. A hónap műtárgya ingyenesen megtekinthető. A terített asztal minta kincsére esett a választása a Kékfestő Múzeum munkatársainak júliusban. Ez egy nagyon érdekes, több darabból álló, speciális minta együttes. Története több száz évre nyúlik vissza. Előzményei egészen a festett asztallapoknál kereshetők. Ezeken találkozhatunk észak-nyugat-nyugat-európai területeken. Később pedig megjelent a hímzés kultúrában is. Ez a terület is átvette, és hát ilyen módon a kékfestés mintakincsében is később megjelent. A reggeli hangulatát idézi a mintakincs, rendszerint kiflivel, pereccel, kávéskannával, cukortartóval. Ez először a polgári családoknál jelent meg az asztalon, később került a kékfestő abroszokra. A Pápai Múzeum gyűjteményében sok ilyen textília van. Ezek nagyon szépen megkomponált abroszok. Általában ezek a minták vagy az abrosz középen helyezkednek el, de mindenképpen középtájon, és bordűnek valamilyen virágmintás mintapát szoktak használni. Dr. Méri Edina elmondta, örül annak, hogy a 21. század kékfestőmesterei is kedvelik ezeket a motívumokat. Ma is gyakran megjelennek terítőiken ezek a minták. Grecsó Krisztián és Beg Zoli volt a vendége, a Pápai Református Egyházközség Szívemhez szorítom elnevezésű programjának a Pannonia Reformata Múzeum udvarán. Az író, költő és a 30Y frontembere, a Pécsi Egyetem adjunktusa még tavaly áprilisban összeállított egy közös műsort, amit a karantén miatt viszonylag kevés alkalommal láthatott a közönség. A pápaiak most igen. Farkas Gergely református lelkész kérdéseire válaszolva egy rövid beszélgetéssel vezették fel műsorukat, ahol a zenész is verset mondott, a tollforgató is énekelt, és a gondolatokat szeretettel fogadta a népes közönség. Az ingyenes programra kötelező volt az előzetes regisztráció.
150-en lehettek részesei a műsornak. A Szívemhez szorítom sorozat 2019-ben indult el a pápai reformátusok szervezésében. Dalokról, versekről, szövegekről beszélgetünk, és nem csak magunkban, hanem olyan embereket meghívva, akik ennek a mesterei, hogyha lehet így mondani. És hogy ezek nagyon jó találkozások, egy kicsit így nyitva azok felé, akik lehet, hogy kevésbé ismerik a kereszténységet, vagy akár bennünket, így reformátusokat. Farkas Gergely egyházkerületi elnökségi tanácsos volt a műsor ötletgazdája, aki nagy 30Y rajongó és jó kapcsolatban van a zenekar frontemberével. Hívására tavaly nyáron Beck Zoli látogatott el pápára, idén pedig jött vele barátja, Grecsó Krisztián is. Ez nem egy olyan koncert volt, ami mondjuk valami nagyon felszínes dolgokat adott volna nekünk, és pusztán szórakoztatott volna, hanem azt gondolom, hogy nagyon sok mindent elindíthatott bennünk, vagy legalábbis bennem sok mindent elindított. A beszélgetés és a zenés, verses, prózás műsor is lélektől lélekig szólt. A művészek őszintén vallottak magukról, és érezhető volt, hogy barátságuk is igazi ajándék. Tulajdonképp minket tényleg érdekel a másik. Ha ebből látszik valami a nézőtéren, akkor ez nagyon jó érzés a számunkra. Nem azért, mert kiderül, hogy mi milyen jó barátok vagyunk, hanem azért, mert remélem, hogy azt jelenti ez az emberek számára, hogy jó, ha az emberek valakivel beszélgetnek, akkor az a másik őket érdekli. Grecsó Krisztián a kortárs magyar irodalom egyik legmeghatározóbb alakja. Az es során mindent átható szeretettel mesélt családjáról, és őszintén beszélt betegségéről, katolikus hitéről. Bestseller listákat pszichológiai könyvek vezetik. Olyan pszichológiai könyvek, amelyek azt ígérik, hogy valamilyen módon az egódat, az identitásodat, a személyiségedet helyre tudod tenni. És én annyira örülnék neki, ha emel ezek mellett a könyvek mellett, mert nem ezek ellen beszélek, ezek mellett a könyvek mellett az emberek valamilyen módon a hit felé is újra utat találnának. Az est során nem csak a két művész jutott szóhoz, hisz a Vera című regény egy történetét a közönség közreműködésével olvasták fel. Ismét megelevenedik a történelem július 10-én a történelmi, néprajzi és természeti kincseket őrző Hagyományok hegyén. Gyalogos és lovas vitézek csatáznak, lesz lovasverseny, a nézők bepillantást nyerhetnek a török íjászok felkészülésébe, és természetesen a kilátó is várja a látogatókat. A hegynapja rendezvény idén is ingyenes. Már állítják a sátrakat a Hagyományok hegyén, hogy július 10-én szombaton minden készen várja a látogatókat. A rendezvény 14:30-kor kezdődik, megnyitóval, köszöntőkkel. Ezt követően aztán a bemutatóké lesz a terep, a törökkori Magyarország elevenedik majd meg. Azok a csapatok, akik jönnek, hozzák magukkal felszereléseiket, tábort építenek, ebbe be lehet tekinteni menet közben is. Ugyanakkor minden csapat körülbelül egy 20-25 perces intenzív bemutatót tart arról a világról, amit ők képviselnek. Több mint 70 résztvevője lesz a bemutatóknak, mondta Tóth Kálmán. Érkeznek vendégek Szárról, Tatabányáról, Székesfehérvárról és Kapuvárról is, de természetesen nem hiányoznak a rendezvényről a pápai hagyományőrzők sem. A bemutatók mellett folyamatosan lesznek foglalkozások és programok, így például íjászat, lovagoltatás, kézműves vásár és jurta kiállítás. A hegy napja épp emiatt a sokszínűség miatt népszerű rendezvény. Egy metszete mindez, egyrészt a magyar katonai hagyományőrzésnek, másrészt a város kulturális életéhez már évtizedek óta kapcsolódik. Tehát július 10-én, most szombaton, hegynapja, 14:30-tól várják a látogatókat. Az időjósok addigra már enyhülést ígérnek, így épp ideális lesz az időjárás egy jó kis hagyományőrző programhoz. Kedves nézőink, az időjárás előrejelzés előtt kérem hallgassanak meg egy közleményt. Pápaváros önkormányzata tisztelettel várja az érdeklődőket a Szabó Dezső utcát és környékét érintő fejlesztésekről szóló lakossági fórumra. A rendezvény időpontja 2021. július 8-a csütörtök 18 óra. Helyszíne a Millenniumi Emlékpark. A rendezvény részletes tájékoztatást ad a Szabó Dezső utca felújításáról, a Szabó Dezső utcai körforgalom építéséről és a Vakbottyán utca új nyomvonalon történő megépítéséről. Az önkormányzat minden érdeklődőt vár a fórumra.
és most nézzük, milyen idő várható a következő napokban. Csütörtökön is sok napsütésre, alapvetően száraz időre készülhetünk, de egy-egy zápor, zivatar már kialakulhat a Nyugat-Dunántúlon. A déli-délkeleti szél a Dunántúlon többfelé megélénkül, északnyugaton erős, viharos lökések kísérhetik. Tetőzik a hőség, hajnalban 18-24 fok várható, délután pedig 33-39 fokig melegszik a levegő. Pénteken hideg front érkezik nyugatra, emiatt napközben a Dunántúlon és a középső országrészben már több helyen számíthatunk záporokra, zivatarokra. Felhőszakadással, jégesővel, viharos széllökésekkel kísért heves zivatarok is kialakulhatnak. Marad a kánikula, de nyugaton és a zivatarok környezetében enyhülhet a hőség. Kedves nézőink, ez volt mai híradónk, köszönöm figyelmüket, vigyázzanak magukra, viszontlátásra!